Gyolcsködökben puha varjak ülnek, csügged borókán fészkel a homály. Tömpe szobácska vert földjére dűlnek, 2 botos pásztor és 3 király. Az asszony leszáll a kamrai létrán, mennyből az angyal zengött atyafi. Az öreg kapás az ólban ganét hány, kántálnak sírva lompos tyúkjai. Fagyos szalmában sáros krumpli gubbaszt, borostás állal komorul a zsupp, s fodor leveske szaga áraszt vigaszt, mely a danával mennyezetre fut. Jézus, kinek szállás a sárga irka, heverő papírbarmok közt örül, s a tűz fényénél a jámborok, mintha ugrándoznának a tűz körül. De ez nem igaz. A részes szalmát hajszol az úri szél, és gőzlik a magyar, s a 2 pásztor fonott kalácsot majszol, s a 3 király pálinkát nyakal. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig. Megálló. Nyikorgó kosárral ölében ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam, hagyja a dagat ruhát másra, engem vigyen föl a padlásra. Csak ment és teregetett némán. Nem szidott. Nem is nézett én rám. S a ruhák fényesen suhogva keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen. Kékítőt old az égvizében. Magamba bíztam elejétől fogva, ha semmije sincs, nem is kerül sokba ez az embernek. Semmiképp se többe, mint az állatnak, mely elhull örökre. Ha féltem is, a helyemet megálltam. Születtem, elvegyültem és kiváltam. Meg is fizettem kinek, ahogy mérte. Ki ingyen adott, azt szerettem érte. Asszony, ha játszott velem hitegetve, hittem igazán, hadd teljen a kedve. Sikáltam hajót, rántottam az ampát. Okos urak közt játszottam a bambát. Árultam forgót, kenyeret és könyvet, újságot, verset, mikor mi volt könnyebb. Nem dicső harcban, nem szelíd kötélen, de ágyban végzem, néha ezt remélem. Akárhogyan lesz, immár kész a leltár. Éltem, és ebbe más is belehalt már. Harminckét éves lettem én. Meglepetése költemény, csecse-becse. Ajándék, mellyel meglepem-e kávéházi szegletem magam. 32 évem elszelelt, s még havi 200 sose tölt. Hazám.
Lehettem volna oktató, nem így töltőtól koptató szegény legény, de nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem fura ura. Intelme gyorsan, nyersen ért, a nincsen apám versemért, a hont kivont szabjával óvta ellenem. Ide idézi szellemem hevét s nevét. Ön, amíg szóból értek én, nem lesz tanáre féltekén. Gagyog s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költőnk nem nyelvtant tanul, sekély ekély. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fokon tanítani. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsőm, se szemfedőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek se sokat, se keveset. 20 esztendőm hatalom, 20 esztendőm eladom. Hogyha nem kell senkinek, hát az ördög veszi meg. Tiszta szívvel betörök, ha kell, embert is ölök. Elfognak és felköpnek, áldott földdel elfödnek, s halált hozó fűterem, gyönyörű szép szívem. Betlehemi királyok, József Attila verse. Adjon Isten, Jézusunk, Jézusunk, 3 király mi vagyunk. Lángos csillag állt felettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis Jócska mondta, biztos itt lakik a Jézus Krisztus. Menj hát, király a nevem, segíts, édes Istenem. Isten fia, jó napot, jó napot, nem vagyunk mi vénpapok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benézünk hát kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék a féle, földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó, jöttünk meleg országból. Főtt kolbászunk mind elfogyott, fényes csizmánk is megrogyott, hoztunk aranyat 6 marékkal, tömjént egész vasfazékkal. Én vagyok a boldizsár, aki Szerecseny király. Irul-pirul Mária, Mária, boldogságos kismama. Hulló könnye záporán át, alig látja Jézuskáját. A sok pásztor mind muzsikál. Meg is kéne szoptatni már. Kedves 3 királyok, jó éjszakát kívánok! A rakodópart alsó kövén ültem, s néztem, hogy úszik el a dinnye éj. Alig hallottam, sorsomba merültem, hogy fecseg a felszín, hallgat a mély. Mintha szívemből folyt volna tova, zavaros, bölcs és nagy volt a Duna. Mint az izmok, ha dolgozik az ember, reszel, kalapál, vályogot vet ás, úgy pattant, úgy feszült, úgy ernyedett el minden hullám és minden mozdulás.
és mint édesanyám, ringatott, mesélt, és mosta a város minden szennyesét. És elkezdett az eső cseperészni, de mintha mindegy volna, el is állt. És mégis, mint aki barlangból nézi a hosszú esőt, néztem a határt. Egykedvű, örökeső módra hult, szüntelenül, mi tarka volt a múlt. A Duna csak folyt, és mint a termékeny, másra gondoló anyának ölén a kisgyermek, úgy játszadoztak szépen, és nevetgéltek a habok felé. Az idő árján úgy remegtek ők, mint sírköves, dűlöngő temetők. Én úgy vagyok, hogy már 100 000 éve nézem, amit meglátok hirtelen. Egy pillanat, és kész az idő egészen, így 100 000 ős szemlélget velem. Látom, mit ők nem láttak, mert kapáltak, öltek, öleltek, tették, ami kell. Ők látják azt, az anyagba leszálltak, mit én nem látok, ha vallani kell. Tudunk egymásról, mint öröm és bánat. Enyém a múlt, övék a jelen. Verset írunk. Ők fogják ceruzámat, s én érzem őket, és emlékezem. Anyám kun volt. Az apám félig székely, félig román, vagy talán egészen az. Anyám szájából édes volt az étel, apám szájából szép volt az igaz. Mikor mozdulok, ők ölelik egymást. Elszomorodom néha emiatt. Ez az elmúlás. Ebből vagyok. Meglásd, ha majd nem leszünk. Megszólítanak. Megszólítanak, mert ők én vagyok már. Gyenge létemre így vagyok erős. Ki emlékszem, hogy több vagyok a soknál. Mert az ős sejtig vagyok minden ős. Az ős vagyok, mely sokasodni foszlik. Apám s anyámmá válok boldogon, s apám, anyám maga is ketté oszlik. És én lelkes egyé így szaporodom. A világ vagyok, minden, ami volt van. A sok nemzetség, mely egymásra tör. A honfoglalók győznek velem holtan, s a meghódoltak kínja meggyötör. Árpád és Zalán, Verbőci és Dózsa, török, tatár, tót, román kavarog-e szívben, mely emúltnak már adósa, szelíd jövővel. Mai magyarok, én dolgozni akarok. Elegendő harc, hogy a múltat be kell vallani. A Dunának, mely múlt, jelen s jövendő, egymást ölelik lágy hullámai. A harcot, amelyet őseink vívtak, békévé oldja az emlékezés. S rendezni végre közös dolgainkat. Ez a mi munkánk. És nem is kevés. Az ember végül homokos, szomorú, vizes síkra ér. Szétnéz merengve, és okos fejével biccent, nem remél. Én is így próbálok csalás nélkül szétnézni könnyedén.
Ezüstös fejsze suhanás játszik a nyárfa levelén. A semmi ágán ül szívem, kis teste hangtalan vacog. Köréje gyűlnek szelíden, és nézik a csillagok. Karóval jöttél, nem virággal. Feleseltél a más világgal. Aranyat ígértél nagy zsákkal anyádnak, és most itt csücsülsz, mint fák tövén a bolond gomba. Így van rád, akinek van gondja. Be vagy zárva a 7 toronyba, és már sohasem menekülsz. Tejfoggal kőbe miért haraptál? Miért siettél, ha elmaradtál? Miért nem éjszaka álmodtál? Végre mi kellett volna mond? Magadat mindig kitakartad, sebedet mindig elvakartad. Híres vagy, hogyha ezt akartad. S hány hét a világ, te bolond? Szerettél? Magához kifűzött. Bujdokoltál. Vajon ki űzött? Győzd, ami volt, ha ugyan győzött, se késed nincs, se kenyered. Be vagy a 7 toronyba zárva. Örülj, ha jut tüzelőfára. Örülj, itt van egy puha párna. Hajtsd le szépen a fejed. Talán eltűnök hirtelen, akár az erdőben a vadnyom. Elpazaroltam mindenem, amiről számot kéne adnom. Már bimbós gyermektestemet szemmaró füstön szárítottam. Bánat szedi szét eszemet, hogy mire jutottam. Korán vájta belém fogát a vágy, mely idegenbe tévedt. Most rezge megbánás fogát. Várhattam volna még 10 évet. Dacból sem fogtam föl soha értelmét az anyai szónak. Majd árva lettem, mostoha, és kiröhögtem az oktatómat. Ifjúságom, e zöld vadont szabadnak hittem, és öröknek. És most könnyes szemmel hallgatom a száraz ágak, hogy zörögnek. Íme hát megleltem hazámat, a földet, ahol nevemet hibátlanul írják fölében, ha eltemet, ki eltemet. E föld befogad, mint a persely, mert nem kell, mi sajnálatos. A háborúból visszamaradt 20 filléres a vashatos, sem a vasgyűrű, melybe vésve a szép szó áll, hogy új világ, jog,
föld. Törvényünk háborús még, s szebbek az aranykarikák. Egyedül voltam én sokáig, majd eljöttek hozzám sokan. Magad vagy, mondták, bár velük voltam volna én boldogan. Így éltem, s voltam én hiába, megállapíthatom magam. Bolondot játszottak velem, s már halálom is hasztalan. Mióta éltem, forgó szélben próbáltam állni helyemen. Nagy nevetség, hogy nem vétettem többet, mint vétettek nekem. Szép a tavasz, és szép a nyár is, de szebb az ősz, és legszebb a tél annak, ki tűz helyett családot már végképp másoknak remél. Tükör vagyok, de nem szobát falán. Forrás vagyok, de nem zöld fák alatt. Ablak vagyok, de nem látsz rajtam által. Csillag vagyok, de nincsen kékegem. Mint barna felhőn múló vész után, boltos szivárvány nyúgoszik fölöttem. Nincs ajkam, és mégis mosolygok én. Nincs szavam, mégis kérlelni tudlak. Esőzöm, égek, bíztatok, fenyítek. Mi nem vagyunk tudósok, se méla aranyszájú papok, és hősök sem vagyunk, kiket vad csinnadratta kísért a csatába, s akik most ájultan hevernek tengerek fenekén, napos hegyeken, és a ménkővert mezőkön szerte az egész világban. A kék firmamentum alatt most bitang vérben fürdenek az órák, de mi már távol vagyunk mindentől. Ülünk a sötét bérkaszárnyák alján szótlanul és teljesen, mint maga a megbontatlan anyag. Tegnap még sírtunk, s holnap talán a mi dolgunkat csodálja a század. Igen, mert a mi csúnya tömpe ujjainkból már zendül a friss erő, s holnap már áldomást tartunk az új falakon. Holnap azbesztből, vasból és roppant gránitból életet dobunk a romokra, s félre az államdekorációkkal, a holdvilággal és az orfeumokkal. Hatalmas felhőkarcolókat építünk majd, és játéknak az Eiffel-torony mását. Bazalt talpú hidakat, a terekre új jeleket zengő acélból, s a döglött sínekre üvöltő tüzes lokomotívokat lökünk, hogy ragyogjanak, és fussák be a pályát, mint az ég szédületes meteorjai. Új színeket keverünk, s a tenger alá új kábeleket húzunk, és megejtjük az érett, pártalan asszonyokat, hogy új fajtát dajkáljon a föld, és örüljenek az új költők, kik az idők új arcát éneklik előttünk Rómában, Párizsban, Moszkvában, Berlinben, Londonban és Budapesten.
Múzsája vad mezitlábas cigánylány, betyár eltorzult aljas ő maga, káromkodó kocsis, trágár paraszt, faluházak, csapszékek és fonók, műveletlen lelkű, szívű bohóca, felforgató és összeférhetetlen, végül szájhős is, gyáva is. Róla szólván önfeledten letette a sótalan, fenkölt német nyavajgást, s már-már emberi nyelven úgy kocsismód gyalázta, gyűlölte, sürgette, halálba a halhatatlan mucsa Európát. Az írás tudatlan részeg kozáknak, aki 49-ben a segesvári völgyben ledöfte a fegyvertelen civilt, Krisztus is megbocsát, nem tudta, mit cselekszik. A vérszomjas esztéta banda, a gyűlölettől fuldokló szalon, a honfitársak, a megfontolt gyilkosok, az élő éveibe gázolók bűne nem évül el, nem hagyja elcsitulni a 120 esztendős dühöt. Napról napra, és betűről betűre, mintha közöttük élnék. Az idétlen Nagy Ignác, a lakály Petricevics, a megvadult Gregus, a bérgyilkos Zerfi, a fűzfasípú irigy császár, a szatócs Vahot, személyes ismerőseim, és a többi mind, a halhatatlanok, a sose ritkuló koldus sereg, Európa örök szegény rokonai. Nincs itt egy árva zúg, nincsen idő és nincs forradalom, ahol feladná támaszpontjait a förtelmes magyar provincia. Oly mindegy, mit kiált, hogy Európa vagy Extra-Hungária, a jelszó egyre megy. A cégér mögött mindig ugyanaz a küldetés, a történelmi tett, gyalázni, marni, följelenteni, gyűlölni és megölni a különbet, aki magyarul európai. Jelasics még túl a határon, de már Petőfit kergetik, dögölj meg. Haza szabadság, jó alkalom megszabadulni tőle. Ezek között élt ő, aki szívét homlokán hordta. 7 esztendeig naponta látni ezeket, köszönni, velük élni békében, verekedni, vállalni a magányt, meghalni inkább sem, hogy hozzájuk hasonlítani, törvényeiket elfogadni. Aki elesni látta, maga is elveszett. Potomság mondta, látván a dzsidások rohamát, a közelítő halált. Aztán még futni látták, és belül? Bizony belül is háború. Ő nem köthetett békét a halállal. A legendákról nincs szavam. Ki volt itt hozzámérhető? Gondoljátok csak meg. 26 évet élt. A mucsán túli Európa is találhat emberségre példát, nagyságra kedvet benne, aki már legenda nélkül állja az időket, halálig üldözötten, egyedül, szétszórt hajával, véres homlokával. Tragikus hirtelenséggel és saját halottja, és később történik intézkedés. Horgat volt, mint egy öregember, és Vézna, mint egy gyerek, csupa láb, csupa kéz. Mondja a szigligeti boltos, ki rádión hallotta a hírt. Tragikus, és saját, és temetés. Jól ismertem, mondja, de mennyit ugrott be ide egy fél decért, mert hát inni ivott. Barátaim, az is lehet, hogy már poszthumusz lesz, amit itt most sorról sorra rovok. Akár csak az ő novellája, épp ma reggel kezdtem olvasni a kortársban, kortársam. És ó, iszonyú, egyszerre halott. Akár csak a novella, amit aztán egy szuszra olvastam végig, a gyáva. Barátaim, Imre,
Hát gyávák voltunk-e vajon, mint ez a szánnivalóan bátor-e hősen hasztalan Éva? Annyi veszély és annyi merény közt volt-e elég bátorságunk az igazi szerelemre? A magunkéra, a magadéra és magaméra. Hiszen megettük mi is, ha úgy esett önszántunkból a hernyót. Kimetszettük saját húsunkból a viperamarást, de el tudtuk-e hagyni egészen, amit el kell hagynunk? A kényelmes, kegyetlen, a sandavarást. Posthumusz. Mit csináltál, miközben élve írtad posthumusz, síron túli írást? Mit csináltál? Rajzoltad-e reggelente közben is egy baráti hátra a 10-est vagy a 20-ast? Hogy lenne miből az első napi adagot reszketve lecsúsztast? Sírnom kell, ahogy síron innen olvasom, síron túlról a novella béli fiú hegyke szavát. Ha az ember jól érzi, ital nélkül is jól érzi magát. S ha nem érzi jól, ha sejtjeiben sarjad a rák, vagy nem mindegy, a rákosan elburjánzó hipohondriák, de hát nem is itt van a kezdet kezdete. Van, aki ivástól részegedik, és van, aki attól, hogy azért se iszik, s naponta megfeszített idegekkel idomítja fékezhetetlen idegeit. Barátaim, 40-esek, kiket egy háború nemzett, és férfivé egy újabb háború szült. Most kellene nem meghalni, de élni. Most kellene még berepülni az űrt. Most kellett volna benned és mindannyiunkban a lélek kozmikus sebessége. A nagy emberi tudomány, hogy a halál gravitációját röppenve legyűrt. Ma igen, épp ma, látod ez is. Mikor az ember először látta meg 2 szemével, hogy a föld kerek. Ó, fél évezred mágiái, vitái, kínpadjai, enciklikái vagytok egyszerre beirtóztatóan nevetségesek. Barátaim, mi magunknak is elhihetetlenül 40-esek. Van közülünk, akinek már posthumusz ez a tavasz is. Ez a csupa sugárzás, csupa robbanás. Ez a földön is ionoszférikus április. Az orgona billió atomasadása. A japáni birs felmetszett ereiből szétfrecsenő vércsepp zuhatag. A lombok közt kiaroszkúrót festve elsuhanó madarak. A madárként rebbenő délutáni homályok, hajnali fénysugarak. Már széltől duzzad a hajók tőgye. Esetlen kis bocikat szoptatva kifutnak a vízre, de nélküled eresztik le a svertet. Látod? Már is egy millió éves közhely vagy, ez a nélküled Imre. Nélküled indulunk ezután már sose látott külső és belső tengereinkre. Barátaim, 2 háború és annyi dicső és dicstelen harc lerakódott rémeivel ereinkben. Most kellene már, hogy a halál egy kicsit még meg ne kerítsen, tenni magunkét. Nehogy mi tőlünk is elirtózzanak majd jövendő ezredeinkben. Gyorsabban láthatóvá tenni, amit már magába fogadt agyunkból és szívünkből a titkos egyenlet. Most azonnal irtóztatóan nevetségessé tenni, ami egykor az lesz. Már most lehetetlenné a majd lehetetlent. És közben nem menni el saját szegény kis üvegbúránkba, vagy diadalmas szerkezeteinkbe zárva amellett, hogy a végképp kiegyenesedő, szárnyas emberi korban a kortárs, a barát, 30 évesen már akkor is horgat, mint egy öreg ember, és vézna, mint egy gyerek. Csupa láb, csupa kéz. És hogy olykor oly ősvilági, történet előtti, atavisztikus magányba vész az életünk, ez a tragikus hirtelenségű, ez az egyedül sajátunk, amelyről oly gyakran csak későn, nagyon is későn történik intézkedés.
mint egy dalba, úgy burkolom magam szerelmedbe, és úgy sodortatom magam. Nevetve fordulok, ha egy-egy szögleten rám ront az izmos szél, birkózni kezd velem. Lépek, mint részeges, kit egy dallam visz, és aki köré a bor egy régi nyárt igéz. Nem állanék meg, ha tekintetemtől e hófette hársfasor rügyezni kezdene. Járok habokgyanánt futó finom havon, mint egy tűnt lét felé, s föl-föl szippantgatom egy szép szigetvilág édes gyanta szagát. Két kezemen maradt szerelmed illatát. Nagy László, szép lány arat. Szép lány arat, szép az aratása. Ezüst sarló aranyos kezében. Mikor a nap áll már delelőre, énekel a szép lány a mezőben. Aki nékem a kévét bekötné, annak adnám fehér arcocskámat. Aki nekem hideg vizet hozna, két fekete szemem, annak adnám. Aki nékem árnyékot kínálna, lennék annak édes szeretője. Azt hiszi, nem hallgatja senki, pedig hallja pásztora a nyájnak. Gyékényszállal beköti a kévét, kerít neki árnyatadó ágat, árnyékába hideg vizet ő hoz, megszólítja a szép lányt ekképpen. Adjad, szép lány, amit megígértél. Nézi a lány ravaszul a pásztort, hegyke szóval hamar túlbeszéli. Tágulj innen, te fiatal pásztor, kévéimet, ha te bekötötted, legelhetnek juhaid a tarló. Ha te nékem hideg vizet adtál, pásztor, abból eleget ihattál. Árnyatadó ágakat, ha hoztál, pásztor, te is hűsöltél alattuk. Juhász Ferenc, a szarvassá változott fiú kiáltozása a titok kapujából. Édes fiát az anyja hívta, messziről kiáltott. Gyere vissza, édes fiam, gyere vissza. Hagyd azt a kővilágot. Kőerdő szarvasa, füstködök, villanyhálózatok, vegyi fények, vashidak, villamosok habzsolják föl a véred. Rajtad naponta 100 sebet ütnek. Te sose ütsz vissza. Én hívlak a te édesanyád. Gyere vissza, édes fiam, gyere vissza. Ott állt az időhegy gerincén, ott állt a mindenség toronycsücskén, ott állt a titkok kapujában, Szarva hegye a csillagokkal játszott, s szarvas hangon a fiú így kiáltott, visszakiáltott szülőanyjának. Anyám, édesanyám, nem mehetek vissza. 100 sebem kifor színarannyal. Naponta lerogyok 100 golyó szügyemben. Naponta fölkelek 100-szor teljesebben. Naponta meghalok 3 milliárdszor. Szarva minden hegye 2 talpú vas villanyoszlop. Szarva minden ága magas feszültségű áramvezeték. Szemem nagy kereskedelmi hajók kikötője. Ereim fekete kábelek, fogaim vashidak. Szívemben áradoznak a szörnyel hemzsegő tengerek. Minden csigolyám nyüzsgő nagyváros. Füstölgő kőbárka lépem. Minden sejtem egy gyár. Atomom naprendszer. Heregolyóim a naphold. A tejút gerincvelőm. Az űr minden pontja testem egy-egy része. Galaktika fürtök, agyam egy sejtése.
te elveszett fiam, mégis gyere vissza. Szitakötő szemű anyád virraszt érted. Töredékek a szerelemről. Garai Gábor verse. Ki megvigasztaltad a testem, áldott legyen a te neved. Hazug voltál, hiú, hitetlen, gyöngédebb, mint a képzelet. Hová hullsz? Én messzes közönybe. Nincs áhítat már nélküled, csak nem létett fekete szörnye és kábulat és szédület és csönd. Irgalmatlan magányom többé már nem osztja más. Vár végső szégyenem, halálom, és nincs nélküled föltámadás. Lehet csak a hibátlan testedet szerettem, s föltárult, elengedett szépséget gyújtottam ki a szilaj szenvedély képzelt lángcsóváival. Lehet hűséged, vadságot, csupa varázsolt rongy volt, festett glória. Én rád bűvöltem rajongón, te csak eltűrted jámbor hóbortjaimat. Lehet, hogy így volt. Akkor is neked köszönök mindent, és elvégeztetett. Fönntart még a tőled vett lendület, már semmi sem leszek te nélküled. Immár alig ha változom meg, minden vonásom végleges. Mi eddig eszmém és mámorom lett, aztán sorsom törvénye lesz. Aláaknázott terepen lépkedek feszes nyugalomban. Dühöm csak jelentéktelen legyek dünnyögésére robban, a folytonos életveszély morajától szemem seregben. Minden reményem benned él, halálomnál véglegesebben. Mire megszűjjük egymásnak magunkat, kihordunk annyi kínt kívül-belül, hogy elszakadni egyikünk se tudhat többé a másiktól. Feltétlenül valljuk egymást, mint gyermekét az anyja. És akkor, ha majd fájdalmak súlya nyom, fele bánatod én veszem magamra, és bűneit felét is vállalom. Mióta szeretlek, eszméletem minden percében rád emlékezem. Álmomban is te őrzöl meg talán, rólad tudósít munka és magány, veled lep meg hajnalom, alkonyom, s hozzád megyek, ha tőled távozom. Nincs itt más lehetőség. Lélekfogytig a hűség. Szálai két szeretetnek már végképp összeszövettek. És Penelopém vár odahaza. Szövi a remény álomszőnyegét, nincs termő nyara, kacér tavasza. Néki ez a telt öröklét elég, hogy el nem újjék tőle a varázs, mit érkezésem a bizonytalan sajdít belé, s a halk vigasztalás, hogy csak ő érte őrzöm meg magam.
kora reggeli utcák friss zúzmarás varázsa, asztmás öreg buszok nyers fék csikordulása, kibudjant pezsgő színű fürdők nyári szeszélye, főhivatali lépcsők végtelen meredélye, bundákba var gyönyörű nők, kifosztott idegenség, füstbe és ködbe burkolt nagy téli naplementék, pipacs-szirom szoknyákban kibomló könnyű lányok, villanysikátorok közderengő látomások. Ez vagy te, s izzító vonzásod el nem ereszt, gyönyörűségem s gyötrelmem Budapest. Szöknék tőled örökké, csak innen el, s ha elhagylak, a mérged, a mézed már is visszaperel. S mint csöndes szülőfalumba, mert az nekem nem adatott, sietek hozzád szorongva, mint változott arculatod. Akár egy kurta hét alatt is nem lettél idegen. Ó, visszaérkezések, zokogó zötyögések kelenföldi síneken. Ó, naphegy, gyerekkori bozótok, andalgók a tabámban. Körúti beteg telefonfülkék a sietség őrült kábulatában. Ez vagy te, és vibráló vonzásod el nem ereszt, gyönyörűségem, s gyötrelmem Budapest. Új utcák, gyöngyfehér házak szelíd sora, esőben villamosra váró keserves ostroma, éjjel-nappal ziháló hűséges gyári gépek, népek, kik hűlt szobákból zsúfolt járdákra lépnek. Hidakkal megvasalt gyöngécs, gyilkos Duna, csavargók hajnala. Hova kallódsz? Hova? Ó, filmsebes jövendő változó ékszer, tékozló napjaim józanító jege, csüggeteg éjjeim fölszító tűzvirága, te hoztál világra, s te dajkálsz a halálba. Te, szülőm s gyilkosom, vonzásod el nem ereszt, gyönyörűségem s gyötrelmem Budapest. A cigánylány. Egy rég elhamvadt nyáron láttam a cséplések aranyporában. Ment fel a porszínű mennybe szalmafelhővel görnyedezve. Az ostorráfon sugaraktól a bőre kikicsattant olykor. Ment fel a szőke kazalra, ő, a szomorú barna. Szipogva táncolt a törekbe, térdét hűs vödrökkel törette, a pejvahordó nyele két sebbé csókolta tenyerét. Ha ő vágta fel, mintha élne, úgy bomlott vállára a kéve, és irgalomért a kalászos rossz szál mind lehajolt a hajához. Éj arca körül olyan tűz lett, mint a csesztohovai szűznek. A hajába pergett magoknak fényei este fölragyogtak, s a kontyára hult kalászpelyhe fejét éjjel körülderengte. Könnyű, szép kicsi melle, mintha madárka lenne, az inge alatt félve, verdesve bújt a szívére. Ha a férfi nép kikacagta, tenyerét remegőn odakapta. A szeme kék volt, mintha belőle vadgerlice inna. Soká a falomra, ha nézett, a galamb odarakta a fészket. Ha fáradtan ült le, a forró szél is kikerülte, s lábainál, mint a komondor, lihegett fulladva a portó. Ha jól tudom, talán még utána is ment a faárnyék.
Hazafelé zöld hűvösök cirógatták a fű között. A holdat nézte, mendegélt, s mennybe vitték a jegenyék. Az egész nem igaz. Álom. Fekszem és kitalálom, csak hogy valami fájjon. Valami nincs sehol. Süvítnek napjaink a forró sortüzek, valamit minden nap elmulasztunk. Robotolunk lélekszakadva, jót tevőn, s valamit minden tettben elmulasztunk. Áldozódunk a szerelemben egy életen át, s valamit minden csókban elmulasztunk. Mert valami hiányzik minden ölelésből, minden csókból hiányzik valami. Hiába alkotjuk meg, s vívunk érte naponta, minden szerelemből hiányzik valami. Hiába verekszünk érte halálig, ha miénk is, a boldogságból hiányzik valami. Jól lakhatsz fuldoklásig a gyönyörökkel, az életedből hiányzik valami. Hiába vágysz az emberi teljességre, mert az emberből hiányzik valami. Hiába reménykedsz a megváltó egészben, mert az egészből hiányzik valami. A mindenségből hiányzik egy csillag, a mindenségből hiányzik valami. A világból hiányzik a mi világunk, a világból hiányzik valami. Az égboltról hiányzik egy sugár, felőlünk hiányzik valami. A földből hiányzik egy talpalatnyi föld, talpunk alól hiányzik valami. Pedig így szólt az ígéret a múltból. Valahol, valamikor, valami. Hitették a bölcsek, hitték a hívők. Mióta élünk, e hitetést hallani. De már reánk tört a tudás, valami nincs sehol. És a mi dolgunk ezt bevallani, és keresni azt, amit már nem szabad senkinek elmulasztani. Újra kell kezdeni mindent. Minden szót újra kimondani, újra kezdeni minden ölelést, minden szerelmet újra kibontani, újra kezdeni minden művet és minden életet, kezünket mindenkinek újra odanyújtani, újra kezdeni mindent a világon, megteremteni, ami nincs sehol, de itt van mindnyájunkban mégis, belőlünk sürgetve dalol, újra hiteti, hogy eljön valami. Valamikor, valahol. Földtől eloldja az eget a hajnal, s tiszta lágy szavára a bogarak, a gyerekek kipörögnek a napvilágra. A levegőben semmi pára, a csilló könnyűség lebeg. Az éjjel rászálltak a fákra, mint kis lepkék a levelek. Kék, piros, sárga összekent képeket láttam álmaimban, és úgy éreztem, ez a rend. Egy szálló porszem el nem hibbant. Most homályként száll tagjaimban álmom, s a vasvilág a rend. Nappal hold kél bennem, s ha kin van az éj, egy nap süt idebent. Sovány vagyok, csak kenyeret eszem néha léha locska lelkek közt. Ingyen keresek bizonyosabbat, mint a kocka.
Nem dörgölődzik sült lapocka számos a szívemhez, kisgyerek. Ügyeskedhet, nem fog a macska egyszerre kincsben tegeret. Akár egy halomhasított fa hever egymáson a világ. Szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikás, így mindenig determinált. Csak ami nincs, annak van bokra, csak ami lesz, az a virág, ami van, széthull darabokra. A teherpályaudvaron úgy lapultam a fatövéhez, mint egy darab csönd. Szürke gyom ért számhoz, nyers, különös, édes. Holtan lestem az őrt, mit érez, s a hallgatag vagónokon árnyát, mely ráugrott a fényes, harmatos szénre konokon. Ím itt a szenvedés belül, ám ott kívül a magyarázat. Sebed a világ, ég hevül, s te lelkedet érzed a lázat. Rab vagy, amíg a szíved lázad. Úgy szabadulsz, ha kényedül nem raksz magadnak olyan házat, melybe háziúr települ. Én fölnéztem az est alól az egek fogas kerekére, csilló véletlen szálaiból törvényt szőtt a múlt szövőszéke. És megint fölnéztem az égre álmaim gőzei alól, és láttam, a törvény szövedéke mindig fölfeslik valahol. Fülelt a csend, egyet ütött. Fölkereshetnéd ifjúságot. Nyirkos cementfalak között képzelhetsz egy kis szabadságot, gondoltam. Hát, amint fölállok, a csillagok, a göncölök úgy fénylenek fönt, mint a rácsok a hallgatag cella fölött. Hallottam sírni a vasat, hallottam az esőt nevetni. Láttam, hogy a múlt meghasadt, és csak képzetet lehet feledni. És hogy nem tudok mást, mint szeretni, görnyedve terheim alatt. Minek is kell fegyvert veretni belőled, arany öntudat? Az meglett ember, kinek szívében nincs se anyja, apja, ki tudja, hogy az életet halálra ráadásul kapja, s mint talált tárgyat visszaadja bármikor, ezért őrzi meg. Ki nem istene és nem papja sem magának, sem senkinek. Láttam a boldogságot én. Lágy volt szőke és másfél mázsa. Az udvar szigorú gyöpén imbolygott göndör mosolygása. Ledült a puha lanytócsába, hunyorgott, röffent még felém. Ma is látom, mély tétovázva babrált pihéj közt a fény. Vasútnál lakom. Erre sok vonat jön-megy, és elnézem, hogy szállnak fényes ablakok a lengedező szösz sötétben. Így iramlanak örök éjben kivilágított nappalok, és én állok minden fülkefényben, én könyöklök, és hallgatok.
lássatok. Gyarlóvalomban meg ne lássatok, kötként inogjon eltűnt társatok, s nekem szegénynek megbocsássatok. Ne nézzétek karomat, térdemet, csak szándékom és ne az érdemet. Mi vérzik és fáj most mellem nekem, azon lehet akkor megmérnetek. Önváddal és mérgekkel ajkorom, vertem magam füstös borostoron. Mindig a kín volt olmos ostorom, mindig a magány a mély monostorom. Vétkeztem itt, s vétkeztek ellenem, már senki úgy, mint lázadt szellemem. A sarkantyúzott, szűnös, szüntelen, ezért vagyok én bűnös, bűntelen. De a komor szemet el nem bírom, örök gyehenna lesz, attól sírom. Nézd, sír a lelkem, mint hulló szírom. Az irgalom legyen az én bíróm. Azzal, ami biztos és szilárd igaz, holtomban új halálba taszítasz. Aki halandó folyvást botlikasz, számomra csak a kétes a vigasz. A kancsal emlék szépítsen tovább, mint hold, mely a felhőkön osonál, széthordva megbocsátó mosolyát. Ezüsté bűvöl minden pocsolyát. Széthordva megbocsátó mosolyát. Ezüsté bűvöl minden pocsolyát.